Sziasztok, Vera vagyok, és a mai alkalommal egy könyvajánlót hoztam nektek, ami nem más, mint Susan Valiernek a Pszichotrükkök című műve. Én ezt a könyvet még szeptemberben olvastam, de nagyon mély nyomot hagyott bennem, ezért is szeretném nektek elmondani, hogy miért ajánlom. Szóval, ha érdekel, akkor tartsatok velem! Az ok, amiért ezt a könyvet ajánlom mindenkinek, az nagyon egyszerű, hiszen a címéből adódóan bizonyos trükköket tanulhatunk meg belőle. Ezek a trükkök pedig tanácsok az élet minden területére. Szó van benne többek között a szülők válásáról, arról, hogy a gyerek nem motivált a tanulásra, és ezt hogyan tudjuk kezelni, valamint arról is szó esik benne, hogy mi van, ha a gyerek nem szereti a tanítóját vagy tanítónéniét. Így pár példát mondanék, mert mégiscsak azt szeretném, ha elolvasnátok. A könyv alapvetően 6-tól 9 éves korosztályról szól. Én azért ezt választottam, mert mikor Pécsre kerültem, egyértelműen olyan könyveket szerettem volna olvasni, mint tanítószakos, ami neveléssel kapcsolatos, és ez volt a legelső könyv, amit így megtaláltam, és egyből szerelmes lettem belé. És mivel ezzel a korosztállyal fogok később is foglalkozni, ezért szerettem volna tisztában lenni azzal, hogy milyen problémákkal küzdenek. Azt még fontos megjegyeznem, hogy a gyerekek élete az iskolában zajlik nagyrészt, tehát a pedagógusnak fontos, hogy lássa, hogy milyen problémákat, illetve milyen eseteket tud kezelni ezekkel a pszichotrükkökkel. Az én kedvenc fejezetem az, mikor a barátokról beszél Susan, ugyanis a barátok elég, így váltakoznak az évek során, és hát több eset is van, mikor a szülő azzal szembesül, vagy esetleg a tanár, hogy a gyerek ki van közösítve, nem szeretik az osztályban, nincs elfogadva bizonyos hibák, esetleg problémák miatt, és ezt mindannyiunknak tudni kell kezelni. Ez a könyv, ez igazából szerintem jól olvasható, hiszen tényleg barátságosan teremti meg a kapcsolatot az olvasóval az író, de az íróról még magáról nem említettem szót, így szeretném elmondani nektek, hogy Susan egy kanadai írónő, aki pszichológus és egyben pszichoterapeuta is, 3 gyermek édesanyja, így úgy gondolom hiteles személynek mondható, mert a gyakorlat az élete is igazából, és én mindegyik könyvét ajánlom nektek, hiszen nem csak 6-tól 9 éves korosztály írta ezeket a könyveket, hanem van 0-tól 3 éves korig, 3-tól 6, 9-től 12, és még tinédzsereknek is van, és úgy gondolom az a tinédzser szülőknek úgymond a leghasznosabb. Mint ahogy említettem, elsősorban szülőknek és pedagógusoknak ajánlanám, viszont bárki elolvashatja, aki kedvet kapott hozzá, mert tényleg nagyon könnyen olvasható, és én úgy voltam vele, hogy elkezdtem, és még aznap este ki is olvastam. Szóval tényleg nem tudtam egyszerűen letenni, mert annyira magával ragadott az egész lényege a könyvnek. Úgyhogy tényleg bárkinek nagyon nagy szeretettel ajánlom. Ha érdekesnek találtátok ezt a rövid könyvajánlót, akkor mindenképpen írjátok meg nekünk kommentben, hogy mi a ti kedvenc könyvetek, és mit ajánlanátok nekünk pécsi egyetemistáknak. Köszönöm, hogy velem tartottatok, találkozunk máskor is, sziasztok!